Azt kérdezik, hogy mi közös a vízisjelés és a műanyag gyártása között? A dinamika, a pontosság és a kivitelezés precízsége. Szintén van benne egy részmerészség belevágni az újabb, igényesebb figurákba. Figurákba, amelyek felülmúlják a konkurenciát. Az Ecoplastic a legnagyobb csehgyártója a műanyagvíz, fűtés és csatorna csőrendszereknek. Prágától 20 kilométerre északi irányban, Kostelec nad Labem városában 1990-től gyártási csarnokok és eladási raktárak épületei kezdtek elnőni. Ma a világ minden részére vándorolnak innen mindig újabb és újabb termékek. Az elején nem volt a koros tradíció, az elején az ötlet volt. Az ötlet azonban csak nehezen vált volna valósággá, megbízható alkalmazottak csoportja nélkül. A látszólag lehetetlenből valóság lett. A műanyag csőrendszerek gyártásában az Ecoplastic név itthon és külföldön is fogalom. Az Ecoplastic otthoni víz és fűtés bevezetéséhez kínál csőrendszereket és idomokat, tehát PPR Ecoplastic csőrendszereket. Továbbá Ecoplastic HT néven ismert elemeket benti csatornázáshoz. A csőhálózatok hosszú élettartama megszabadítja önöket a gondoktól, hogy egy pár év múlva újból rekonstrukciót kelljen csinálniuk. A polipropilénből készült vízvezetékes csőrendszer tulajdonságai közül hírneves a csőbör államról kisebb zaj és az energia megtakarítás. Ha jó minőségű csőhálózatokat akarnak gyorsan és jó áron, ne habozzanak! A csatornahálózatot ebből az anyagból, amely ellenálló és magasabb hőmérsékletekkel szemben, és megfelel a szigorúbb tűzvédelmi előírásoknak, csupán az egyes részek egymásba tolásával hozzák létre. Ha szép kádat és zuhanyzósarkot, takarékos mosogatót vagy megbízható mosógépet választ, kapcsolja olyan csöve, amely ugyanolyan megbízható lesz, és amelynek a gyártása és felhasználása kíméletes a környezethez. Az Ecoplastic PPR és az Ecoplastic HT rendszerhez az elemeket különböző típusú speciális polipropilénekből gyártják. A minősége visszatükröződik a meleg és hideg vízcső, a padlófűtés és központi fűtés, valamint a csatornahálózat használati tulajdonságaiban. A műanyag kémiai ellenálló képessége lehetővé teszi a rendszer felhasználását gáz és folyadék szállításánál is. Az Ecoplastic PPR rendszer elemei nyomás alatt lévő osztókhoz vannak rendeltetve, és 16-tól 110 mm-es átmérőjük gyártják őket. Az Ecoplastic HT rendszer nyomás nélküli felhasználáshoz van rendeltetve, a csövezet és az idomok átmérői 40-től 160 mm-ig mozognak. A folyamatos gyártás Kostelec nad Labem városában garantálja a szükséges mennyiséget és a bő választékot. A cégek nevei, amelyek részt vettek a gyártási technológiai kialakításában, a laikusoknak sokat nem mondanak, de a szakember tudja, hogy a legjobbat jelentik, amit a világ kínál. Nagy szerepet játszik itt a belépő granulát minősége is, ezért csak jó hírű gyártókból használ nyersanyagokat. Ennek köszönhetően van az Ecoplasticnak hozzáférhetése a legújabb anyagokhoz és a szakmai ismeretekhez, de szintén a világi piacokhoz, beleértve az Európai Uniót is. Az eddigi sikereink egyik oka az a tény, hogy az Ecoplastic a saját szükségletei alapján tervez öntött formákat az elemek gyártásához. Némelyek ezek közül szó szerint európai mértékben gazdagítják a műanyag csőhálózat rendszerét. Például a műanyag golyós csapok 40, 50 és 63 mm-es szelepek vagy beszerelési komplett a kifolyó csaptelepek felfogatásához.
Minden gyártásból származó hulladékot összezúzással és ez azt követő degranulálással likvidálnak, ami lehetővé teszi az anyag újabb felhasználását technikailag nem igényes részeknél. Az Ecoplastic komplett műszereket is gyárt a saját konstrukcióik hegesztésére. A kombinált átmenetek gyártásánál felmerül a réz és a rézfittingek megbunkálásának a szükségessége. A gyártási választékot szigetelők, támasztó elemek, szerszámok egészítik ki, szóval minden, ami a műanyag oszlop beszereléséhez szükséges. Az Ecoplastic rendszer eladási politikája a tapasztalt kereskedelmi képviselők sűrű hálózatán alapul. A cég üzleti filozófiáját ezekkel a szavakkal lehet összefoglalni: hozzáférhetőség és előnyös ár csúcsminőségért. Ezt az üzleti politikát alkalmazza az Ecoplastic itthon és külföldön is. Manapság Európa és Közel-Kelet minden sarkába vándorolnak szállítmányok. Az Ecoplastic cégnek ma több mint 200 dolgozója van, akik tudják, hogy a vásárló csak első osztályú árut kaphat. Ennek a célnak van alárendelve minden. A minőséget a gyártás minden szakaszánál ellenőrzik, amely feltétlenül szükséges a termékek sikeres vizsgájához. Ezek alapján adják ki az elismerő bizonyítványokat az egyes országokban. A mostani minőséget az ISO 9002 bizonyítvány garantálja, mely lehetővé teszi akár 10 év garancia nyújtását. Az Ecoplastic cég elsődleges célja az elégedett vásárló. Ezt azonban nem lehet elérni megfelelő háttér nélkül. Ezért folyamatosan gyűjtik a legújabb ismereteket a műanyag gyártásáról és fejlesztéséről. Az Ecoplastic céget megtalálják szintén a legkülönfélébb szemináriumokon, kiállításokon és nagyvásárokon, ahol bemutatják a jelenlegi irányzatokat és újdonságokat a műanyag csőrendszerek gyártásában. A jó eredményhez az Ecoplasticnak nem csak jó minőségű anyagra, hanem képesített és tapasztalt szakemberekre is szüksége van. Együttműködést létesített ezért szakiskolákkal is. Az Ecoplastic biztosan nem szándékozik a babérjain nyugodni a jövőben sem, állandóan növeli az ismeretek minőségét, a termékek választékát és a gyártási kapacitást. Azt kérdezik, mi a közös a vízisjelés és Ecoplastic cég között? A vágy a legjobbnak lenni.